Sziasztok, Szabir Hun vagyok, és ez itt a Crafters. Sokan kérdezték tőlünk, hogy hogyan lehetne maguknak berakni skint, gondjaik voltak vele. Hát én úgy gondoltam, hogy készítek hozzá egy rövid tutoriált. Mivel a szerverünk a Mineshaftert támogatja, ezért azon a honlapon fogom bemutatni, viszonylag egyszerű beállítani. Az első lépés az, hogy följöttek a minecraftskins.com-ra, a The Skindex nevű honlapra. Itt rengeteg skin található, van más oldal is, de mi főleg ezt használjuk. Ezeken szinte bármit meg lehet találni, persze magatoknak is csinálhatok skint, még ezen a honlapon is. Itt fönt a füleknél rámegyünk általában a topra, mivel hogy itt még minőségűbbek találhatók, és mondjuk töltsük le ezt a Warrior nevűt, mert ez most hirtelen megtetszett. Betölt, itt még meg is tudjuk magunknak nézni, hogy tetszik-e. Meg is forgathatjuk, kiváló. És azt mondjuk neki, hogy hát hogyha eredeti felhasználónk van, akkor itt van jobb oldalt, hogy upload to Minecraft. De mivel a Mineshafter az nem eredeti, ezért download to computer, ami alatt van. Letöltjük. Ennyi. Talán még majdnem fel van ki is írja, hogy kész. Igen, kész. És bemegyünk a letöltésekhez, akkor megnézhetjük, hogy itt van. Körülbelül így néz ki egy file, egy skin file. Ez most csúnya, de nem így néz ki, szóval pixelenként kéne látnia. Most nem tudom, miért nem úgy nézi. Mindegy, így néz ki. Lerakjuk, és felmegyünk egy olyan honlapra, aminek az a neve, hogy imgur.com. Még bejelentkezni sem kell, már úgy feltölthetünk képeket, hogy ide kattintunk a komputerre. És kiválasztjuk azt a mappát, ahol benne van. Kijelöljük. Majd rányomunk a Start Upload. Följött a Peti király. Jó, és itt a képünk. Rákattintunk. Itt megjelenik. És kaptunk hozzá egy elérést, ami elvileg ez. Ez, itt a vége. Ez. Ott látjátok, csak a végét kell kijelölni. Ezt kimásoljuk. És megnyitjuk a Mineshafter honlapját. Ha bejelentkeztünk, akkor itt jobb oldalt rámegyünk a nevünkre. Ott megjelenik egy kis fül, és a settingsre kell rámenni. És itt látható, hogy át lehet állítani a skint. A skin URL-be bedobáljuk a linkjét magának annak a képnek, rányomjuk, hogy set. És látható, hogy már ott is átírta. Most pedig, hogyha gyorsan megnézzük. Igen, itt nagyjából megkérdeztétek, mivel játszunk, úgyhogy van itt választék, és ez még csak a kis része. Itt van. Tekit Shafter Launcher. Ez kell nekünk most. Gyorsan megnyitjuk. Nos, igen, meg is nyitotta nekünk a tekitet. És nem látszódik a skinünk. Ja igen, mert be kéne egyszer jelentkezni minimum ahhoz, hogy látszódjon. Nem tudom, megkockáztassuk-e? Ne, inkább higgyétek el nekem. Szóval, a Mineshafterbe beraktuk, megjelenik. A másik módszer, hogyha nagyon van hozzá érzéketek, akkor pedig a Skindex honlapján az editor fűre rámentek. Kisebb küzdködés és töltögetés után pedig kidobnettek egy sablont. Igen, ez egy sablonforma. Hoppá, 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 jajaj, hoppá, hoppá. Igen, jobb kattintással megfogod és lehet forgatni. Itt ki lehet választani, hogy mire akarsz éppen rárajzolni. Lehet, hogy csak az egyik lábát fested éppen át. Itt bármit csinálhatsz vele, itt csinálhatsz saját skineket, szerintem nagyon jó honlap. Úgyhogy remélem minden kérdésetekre válaszoltam. Ja, és az a fontos, hogyha valaki csinál magának skint és feltölti,
Mineshafterre, az csak az látja, aki Mineshaftert használ. Ezért is fontos, hogy a szerverünkön majd mindenki Mineshafterre jelentkezzen be. Úgyhogy, ha van még kérdés, akkor írjatok a crafters.mcgmail.com címre, mi lehetőleg minél gyorsabban válaszolunk, ha pedig nem, akkor a kérdez felelek beleletek rá választ. További jó szórakozást a Minecrafthoz, sziasztok!